Hello! Szia Attila! Most Sabikám, nagyon örülök, hogy itt vagytok. Hát még én Milyen volt örülök. az út? Jó? Egy kicsit hosszú volt, egy picit esett az eső is, de mindezek mellett hidd el, megéri, Nem baj, hogy itt örülök, vagyunk. hogy itt vagytok, úgyhogy Köszönjük. gyere, megmutatom, mit kell csinálni. Rendben. Az van, hogy itt a hátsó rész, azt itt rendbe kell vágni. Sok az unoka, szeretnek focizni, és nem nagyon szeretem, amikor hanyat vágódnak és elesnek. Hát, hogy ez a rész lesz, amit meg kell csinálni, úgyhogy hát most már nagyon izgultam, mert kb. Egy hete beszéltünk telefonon, és hát most már elérkezett az a pillanat, hogy legalább most ki tudom választani, hogy mit szeretnék. Miket hoztál nekem? Melyik az, amire te azt mondod, hogy az a leges-leges legjobbak? Hát Tegyél mondjuk kettőt elém. a leges-leges legjobb. Ide teszem neked a Nirvana 47-esünket, ez egy gyönyörű mélyzöld, prémium, és például itt van ugyanez a típus, amelyik a Chrome 42-es, ez is egy mélyzöld, tehát igazság szerint csak szálbeli különbség van a kettő között. Ez egy rövidebb szálú, ez egy hosszabb szálú. Értem. De viszont ez színben is tök jó, tehát nagy különbség nincs a kettő között, de viszont ez tök szép. Mit szólsz? Hát ez egy nagyon jó döntés. Hát akkor próbálkozzunk meg ezzel, jó? Próbáljuk. Nézzük meg, jó? Oké, és köszönöm. Lassan végéhez ér a projektnek a szintezési része. Az alapozás megtörtént, ebben az esetben egy 80-as zuzalékot kapott a 20 cm-es tükör. Azt ékeltük, 32-essel be lett tömörítve az egész. E fölé kapott egy 0,5-ös, úgymond zizit, ez egy kőzuzalék, egy 0,5-ös, 0,4-es. A műfű illesztése az egyik legfontosabb és legnagyobb precizitást igénylő folyamat. Illesztőszalagot használunk az összeillesztéshez. Maga a technológiája az egyszerű, de odafigyelést igényel. Attila, milyen érzés most itt állni a frissen készült új? Elképesztő, elképesztő. Hát figyelj, ez egy csoda lett. Gyönyörű szép. Elképesztően dolgoztatok, gyorsak vagytok. Hát és itt a visszaigazolás, mert mezitláb vannak az unokák, a fűben már fociznak. Hát nagyon szépen köszönöm, Csabi, ez nagyon szívesen. Jól döntöttem, úgyhogy, és nagyon meg vagyok elégedve a színével, tökéletesen szép, gyönyörű szép, zöld, hát ilyen igazi prémium. Nagyon tök jó lett, köszönöm szépen. Ti is keressétek meg a Trotex műfűvet Nyíregyházán, de van nekik weboldaluk, van mindenféle felületen ott vannak, TikTokon, Instagramon, mindenhol hirdetik magukat. Én ezt csak ajánlani tudom, ez egy tökéletes munka, tökéletes fűvel, ez egy prémium minőség. Aki ilyet szeretne a házába tartósan, ráadásul hosszú-hosszú év garanciával, az keresse meg őket. Csak ajánlani tudom őket.